Nagyon nagy szeretettel üdvözlünk mindenkit a csatorna kettős kereszt ketten főzünk rovatában. Ma egy klasszikus pacalpörkölt elkészítését mutatjuk be, mégpedig úgy, hogy aki eddig nem mert neki fogni, az bátran vágjon bele, aki pedig azt gondolta, hogy nem szereti a pacalt, talán ezután megszereti. Konyhakész, csíkozott pacallal dolgozunk, tehát ha valaki eddig a szagok miatt aggódott volna, kérem ne tegye. A képen először is az abáláshoz szükséges hozzávalókat láthatjuk. 2 csomag pacalt, amely majdnem 2 kg, sót, egész fekete borsot és babérlevelet, citromlevet, 4-5 fej hagymát, vörös hagymát, illetve néhány kereszt fokhagymát fogunk majd felhasználni az abálóléhez. Ez a bolti pacal elvileg elő van főzve, de hát sose lehet tudni, az otthoni módszer biztos. Minden esetre, amíg előkészültünk, addig folyóvízben átmostuk és addig ázott, a borsokat, egész borsokat egy teatojásba helyeztük, és most belehelyezem a forró vízbe magát a pacalt először. Ezek után beleöntök némi citromlevet, akinek van kedve ecetet is használhat, aki óckodik, annak jó a citromlé, hát én 3 babérlevelet azért beledobok. Jöhetnek íme a hagymák és a fokhagymák, csak így zutty. És belehelyezem a borsot a teatojással, majd lefedem és egy óráig abálom. Jaj, igen, a sót elfelejtettem, só is kell bele. És akkor abálódik. 1 óra elteltével kiszedjük a borsot és a hagymákat, meg a babérlevelet, tehát mindent, ami nem víz és nem pacal. A pacalról leszűrjük a vizet, és kezdődhet maga a főzés. Ott láthatjuk tehát a megabált pacalunkat, mellette balra rengeteg hagymát, ahhoz, hogy jó legyen, azt sok hagyma kell, apróra vágott paprikát és paradicsomot, 2 nagy babért és ilyen pépesített fokhagymát fogok még felhasználni. Kell hozzá szalonna az elejéhez, fűszerezéshez pedig paradicsompüré, majoránna, édesnemes piros paprika, bors, só, fűszerkömény. Ezek szükségesek. A szalonnából kinyerjük a zsírját, ez fog kelleni majd a hagyma megpirításához. Ha nem ad elég zsírt, akkor természetesen bármiféle zsírral, disznózsírral is akár, ez még kiegészíthető. Belekerül ez a jó sok hagyma, és ezt nagyon szép színűre megpirítom. Nem kell aggódni, ez lesz majd a kulcsa az egésznek, a jó sok hagyma. Némi sóval itt már azért rásegítek a folyamatra. Akinek nincs otthon véletlenül szalonnája, az se essen kétségbe, simán zsíron is el lehet ezt végezni. Sőt, olajról is hallottam már, de annak mi nem vagyunk a híve. A lényeg az, hogy jól piruljon meg a hagyma, és én ilyenkor már belerakok 2 nagyobb babérlevelet is. Állítólag az illó olajok ilyenkor jobban kijönnek belőle. Nyugodtan addig pirítgassuk ezt a hagymát, amíg majdhogy nem barna lesz. Nem kell megijedni. Ha már jónak ítéljük, mehet is bele a megabált pacal. Ezt még egy kicsit pirítgatjuk a hagymás zsíron. És még egyszer mondom a kételkedő kedvéért, hogy a szagok miatt nem kell aggódni, hogyha ilyen előfőzött és ráadásul jól meg is abált pacalt használunk, hiszen itt szagok nincsenek, csak illatok vannak. Már most. Elkezdhetjük az ízesítést, behelyezzük az apróra vágott paradicsomot, a paprikát, összekevergetjük. Mivel kezdőknek készül a videó, azért így csináljuk, hogy már ezek a zöldségek egy kis levet eresszenek, mert sokan félnek attól, hogy az elején beteszik a piros paprikát, akkor ez le fog égni, ha így csinálják, akkor nem fog, de bátrabbak már kezdhetik azzal is, még az apróra vágott zöldségek előtt. A paradicsomról mi leszoktuk általában szedni a héját, nem kötelező, van, akit nem zavar, az a felpöndörödős héj, de mi leszoktuk. Na, én most tettem bele például a piros paprikát. A paradicsomról úgy szedtük le a héját, hogy előtte forró vízbe beledobtuk egy kis időre, és akkor nagyon könnyen lejön. Az édesnemes piros paprika után bekerülhet
A bors, én nem teszek bele túl sokat, de Kiki ízlése szerint, és ezt is jól összekavargatom. Megsózzuk, teszünk rá pár csípet sót. Nem kell aggódni a fűszerezés miatt, hiszen utólag ez még korrigálható, már ha úgy érezzük, hogy nem került bele elég fűszer, hiszen lesz rá bőven időnk. Én használok hozzá azért némi paradicsompürét is. Szépen összekevergetjük. Mindenki mindenkivel egyesüljön. És akkor be is kerülhet a fűszerkömény. És pár csipet majoranna. Pár gereszt fokhagymát itt is felhasználhatunk, Kiki kedve szerint vagy lereszeli, vagy fokhagymanyomóval összepréseli. Mi egy kés segítségével csamicskáltuk össze, és akkor ezt az egész mindenséget még egyszer megkeverjük. Már most kezd jól kinézni, pedig még vizet nem is tettünk hozzá, és sok óra lesz, amíg ez majd még teljesen vajpuhára fő. Nem bonyolult maga az étel, csak sok időbe telik, de megéri. Amikor ilyen állapotba kerül, hogy látjátok, ott már egy picit rotyog, na olyankor kerül hozzá épp annyi víz, hogy éppen ellepje, ezt majd főzés közben mindenképpen figyelni, és ha elfő, akkor pótolni kell. Így. És miután rákerült a födő, hát egy olyan jó 3 órát szánunk rá. Fél időnél megnézem, kb. Másfél óra telt el, na így fest most a pacal. Szoktam nézegetni közben, kóstolgatni, korrigálgatni, nem mindig szükséges, de azért legyünk mindig kéznél. Belekeverek, látjátok, tehát így néz ki, másfél óra elteltével. Most az fog történni, hogy megkóstolom, és egy picit pótolok a vízhez, és akkor ugye egy kis sót még, sónak a hiányát éreztem, azt még ilyenkor lehet beletenni, ugyanúgy, hogy bármi mást is. Ezzel meg vagyunk, akkor hát egy újabb másfél óra, hogy hagy fővögessen, hagy puhuljon. Bő 3 óra, a mi esetünkben egy olyan 3 óra 10 perc elteltével elértük a kívánt állagot, mind a szaft, mind a pacal puhasága szempontjából. Úgyhogy én el is zárom alatta a lángot. Kész vagyunk! Itt pedig már a kitálalt finomság látható. Én most főtt krumplival eszem, de egy finom, friss kenyérrel is hibátlan. A vörösbort is szereti, a csípőset is szereti, ezeket én most kihagytam, de ti kísérletezgessetek bátran. Jó étvágyat kívánunk, olyat, mint amilyen az enyém. Főzzetek ti is ketten, sziasztok!